too long. We told him. Megfogja Kerry Walsh Misty May könnyedén. És aztán 2-ből át is tette Kerry Walsh. 3 pont először a különbség a mérkőzésem. Ráadásul ugye bal kézzel ütötte Kerry Walsh, pedig ő jobbkezes. Tehát így is jó pozícióból tehette. Hátrafutott Kerry Walsh, mert ugye nagyon messziről kellett ütnie Brinknek. Viszont Brink megoldotta nagyon messziről is, úgyhogy 8-6. 9-5 helyett. Az már azért eléggé meghatározó különbség lett volna, úgy gondolom, itt az első játszmában. Nem is érti Zsurik, hogy ezt most akkor hogy oldotta meg ennyire könnyedén és szépen Kerry Walsh. Megint jó a blokk, 10-6. Ráadásul ugye, hogy Walsh nyitott, tehát föl kellett a nyitás után érni még blokkba. Nem, vagy pici szerencséje azért volt az amerikainak. Egyetlen egy alkalommal találkozott egyébként a két páros egymással. Ez idén a berlini Grand Slamen volt. Akkor 21-15-21-16-ra 35 perc alatt Misty Mayék győztek. Ezen kívül egyébként még egy alkalom volt, hogy a német páros egyik tagja a pályán volt Misty May és Kerry Walsh ellen. De ez már nagyon-nagyon régen volt. 2002-ben, amikor is Brinknek Maria Kaup volt még a partnere. 2 verseny erejéig, és akkor összefutottak szintén, de hát akkor sem nagyon volt esélyük. Csoportmérkőzések során szintén a 2 játszmában kikaptak. Tíz hatnál tehát Kerry Walsh nyithat ismét. És ismét jó volt a blokk. Másodszor már nem. Itt egy picikét ugye távolabb teszi föl Zsurik a labdát, és ezt így Walsh keze fölött meg tudta oldani Brink. És megint német pont, 2-t szereznek egymás után, ráadásul egy gyönyörű labdamenet végén. 18. Kerry Walsh szólt,